Napjainkban valamivel több mint 600 millió 60 év feletti személy él a világon, számuk 2025-re akár meg is kétszereződhet, éppen ezért a gyorsan öregedő világunkban sokat segíthetnek önkéntes munkával, tapasztalataik átadásával. Az idősek világnapja lehetőséget nyújt, hogy megköszönjük nekik mindazt, amit a társadalomért tesznek. Örömteli a mai nap számunkra, hiszen október 1-én minden évben mind a világon bárodonban is ünnepeljük az időseket. Azon, hogy minimum ez az, amit ki tudunk fejezni, és ez az, amit meg kell tennünk, hogy köszöntsük őket az idősek napján. Az idei év Dombavárban kicsit lent a gyóra sikeredett, hiszen a 14 órára meghirdetett előadásra egy órán belül elfogyott az összes belépő, ezért úgy döntött a képviselőtestület, hogy 16 órakor megismételjük az előadást, és mindenkit sok szeretettel várunk a 16-as előadásra is. Pintér Szilárd ünnepi beszéddel is készült a szépkorúaknak ezen apropóból, ahol kiemelte, hogy felgyorsult világunkban hajlamosak vagyunk elfeledkezni a szeretet és a gondoskodás fontosságáról. Továbbá, hogy ők építették számunkra azt a jelent, amelyben a mi generációnk egy újabb nemzeték jövőjét alapozhatja meg. Együtt sírunk, együtt nevetünk, közösségünk megérett erre, azon túlmenő, hogy szépkorúak, nem idősek, felnőttek vált itt már mindenki Dombaváron. Nagyon örültem, hogy köszöntettem őket ma, hiszen 2019-et követően 2024. október 1-én kezdődik második ciklusunk Dombaváron, és arra biztattam őket, mint ahogy tettem 19-ben is, hogy folytassuk együtt tovább, és remélem, hogy még nagyon sokszor nagyon jó egészségben együtt fogjuk tölteni ilyen kellemes délutánokat és estéket Dombaváron. Tarnai Kis László előadása emlékezetes délután nyújtott az október 1-én megünnepelt vendégeknek. És egy napon útra keltem, ágaiktól búcsút vettem, az rózsát. Emelt én néked világ kellett, letéktem egy holtas éjjel, száz rózsát. Piros rózsát illatában, s halkan sírok, meg mosikában. Szegény vagyok, semmi sincsen, a száz rózsa mindenképp.